Na szóval gyerekek, december 31. Üdvözlöm minden új és régi feliratkozómat, köszönöm, hogy vagytok, ti adjátok nekem a lényeget. Na hát, évvégi videó, nem így terveztem, az István barátommal terveztem egy jó kis havágós dolgot, de két nap ezelőtt megint így taknyos voltam, minden bajom volt, úgyhogy azt mondtam, hogy halasszuk, menjen, majd legközelebb bepótoljuk. Na szóval, először is tényleg sikerekben gazdag, boldog új évet kívánok minden követőmnek, és aki csak véletlen rám talál, ő ti iratkozzatok fel a jövő évben is. Tartalmakban gazdag, és tartalmakban jókedvben, és barátságban gazdag videókat fog készíteni. Annak ellenére ugye, hogy akik engem utálnak, a konkurencia, tehát az irigyek, a konkurencia, azok megpróbálnak lejáratni, semmilyen sikert nem érnek el, hála égnek. Ebben a videóban egy kis segítségeteket kérem, ha számít nektek az, hogy én csatornán vagyok, az a több száz ember, akinek sikerült már segítenem, vagy távgyógyításba, vagy pedig akik így elküldtétek a gépet, és elégedettek vagytok velem, vagy aki esetleg már az én gyűjteményemből vásárolt, amiket én hobbiztam össze, és adtam el. Ugye, a ti segítségeteket kérem, hogy tűnjön el az olyan dolog az internetről, a YouTube világából, amikor az embernek visszaélnek a nevével, amikor az embernek visszaélnek az arcmásával, és a leállításon kívül semmi más mondani valója nincs egy embernek, vagy esetleg kettőnek, tök mindegy, ugyan a Druzsba és a Vilics nevét vélem felfedezem. A Druzsba az arcképével is hozzájárul, a Vilics csak a logójával, ugye készítettek az én nevemben egy csatornát, az én arcképemet volt pofájuk kitenni, ez komoly megtévesztés, az adataimban visszaélés. Első lépésben szeretném a segítségetek kérni, hogy a YouTube törölje le, ha a YouTube erre nem hajlandó, akkor további lépéseket fogunk tenni. Öcsmössel már beszéltem erről, hogy milyen a helyzet, hogy ilyenkor, és hát meg fogjuk tenni a hidegkel. Na hát, ebből látszik, hogy a szerencsétlen karácsonykor, még akkor is éjjárok a fejébe, hogy látszik a szerettei azok nem tudták lefoglalni, úgy, mint engem, vagy nincsenek neki. Tehát érdekes, hogy világban élünk, plusz még, nem tudom, nincs munkája, gyerekek. Én itt vagyok hobbiszerelőként, aztán azt sem tudom, mit csináljak, annyi a meló, még ma is, még Tibikén ma fejezem be a gépedet. Tehát adjak át munkát, vagy mi van? Itt erről szól az egész? Az irítségről? Hát miről szólhat másról, gyerekek, szerintetek? Tehát itt van egy ember, aki szembe megy az árral, tehát nem a seggbenyalás a téma, és halad előrefelé, és nem csak a YouTube-on, hanem a magánéletben is. Amit mindent bebizonyítottam, amit csak tudtam, ők mindig az ellenkezőit állították, de mindent be tudok bizonyítani. Ugye jön, most már tudom egyébként, hogy milyen álprofilokkal kommentelt nálam a Druzsba. Tehát most már összeszedtem, hogy ő valójában, hogy milyen profilokkal jött fel hozzám. Majdnem minden videómat megkommentelte, beleugatott. Nem volt végül is sértő, csak próbált lejárató, ilyen lenéző valami lenni. És egy dolgot nem vesz figyelembe. Azt, hogy amiről ő nem tud, az nem biztos, hogy nem létezik. Be fogom bizonyítani a primerpumpás dolgot, meg fogom mutatni. Tehát az lesz egy igazi lejárató videó, ahol csak a tények mutatják meg, hogy mi is van, hogy mi is a történet. Nem kell, hogy én beszélnek majd a tények, ez majd egy következő videó. Ugye már tudom azt is, hogy amikor megkommentelte, amikor a fűnyírókra azt mondtam, hogy 3 évente elég, ha cseréled az olajat, hogy azt is egy álprofillal, azt is megkommentelte, úgyhogy srácok, itt ebben a videóban akkor mindjárt meg is mutatom, hogy mire alapoztam ezt a nem tudásomat, tehát mire alapoztam. Úgyhogy fogadjátok szeretettel, ugyanakkor egy hogy legyen láncfűrész is, ugye a videóban megmutatok egy láncfűrészt, ami sokszor visszatérő problémaként, de valójában nem problémaként jelentkezik. Egy lerakom a fűrészt, folyik az olaj, és mit csináljak, arrébb húztam a láncot, de mégsem áll el az olaj, tehát stb. Általában régen is steel típusoknál ez előfordul, lehet, hogy 20 korna gépeknél is abban nagy tapasztalatom nincs, úgyhogy megmutatom, hogy én mit szoktam ilyenkor csinálni, te is csinálni ezt, és akkor már is egy picit segítettem talán. Most látok, hogy fűrész is legyen. Itt van ez a kis steel fűrész. Ez egy régebbi típusú gép, 0,26, 0,24. Az a jellegzetessége, hogy ennek mindig forog az olajpumpája. Tehát ő neki tényleg mindig forog az olajpump, alapjáraton is olajoz.
Használat után ugye kipufogó hajlamos felmelegíteni még ezt a fémblokkházat, ugye ez még jobban átadja a hűt, mint a műanyagház, ezért túlnyomás keletkezik a tankba. A csőrendszer egy teljesen nyitott rendszer, és a például úgy áll meg pont az olajpumpa, ugye az egyik oldalán van neki egy ilyen kis leköszönő, és avval lapátolja tulajdonképpen az olaj, az úgy áll meg, akkor mindenféle gond nélkül a túlnyomás miatt följön idáig az olaj. Hiába van ez magasan ez a pont, följön. Ezt fogom majd bemutatni, megjáratom a gépet, felmelegítem, leállítom, és megnézzük, hogy meddig folyik még utána az olaj. Akkor megjáratjuk. Látjátok, most így nem folyik, tehát így nyugalmi állapotban van, úgymond. Állítjuk. Ugye most tényleg nem lett úgy annyira megázva, ezt jobban megpörgetem, még erősebben jön utána az olaj, ugye letörölgetem. Jó, most éppen nem jön túlságosan, de jön. Látszik, hogy jön az olaj. Négy. Ez már az ötödik törlés. 6, megint jön tovább, 7, 8, 9, akár 10-szer letöröltem, ez már majdnem egy fél tenyérnyi olaj kifolyott így belőle. Na most akkor megjáratom még egyszer, és utána azonnal kinyitjuk a benzintankot, ugyanis hát a megoldás, hogy a benzintankot, de az olajtankot, engedünk be a levegőt, meglátjuk, hogy hányszor kell még utána letörülni. Oké, tehát látszik, hogy folyik az olaj. Kinyitom az olajtankot, engedem el a levegőt, hagyom egy picit. Úgy. Megnézzük, hányszor kell most letörölni, hogy eltűnjön az olaj. 1. És semmi több, srácok. Na, hát ez a megoldás. Láttátok, egy nagyon kis alapjáraton való járatás után is 10-szer le kellett törüljem, és még mindig jött az olaj. Most, amikor kinyitottuk az olajtankot, már nem jön tovább. Tehát, hogyha van ilyen régebbi gépet, 270-es, 280, 026, 260, 024, ilyenek, egészen biztos lehetsz benne, hogy sőt, azt mondom, az összes régebbi ilyen kisebb stíleknél nyugodtan ez az eljárás eredményre vezethet. Ha olajfoltot hagy maga alatt, az nem hiba, hanem ez egész egyszerűen ilyen. Így tudod, jó? Tehát az én arcképemmel, az én nevemmel így csináltak csatornát. Nyilvánvaló, hogy ez a gyökér, ő az. De az egyik videó megtalál, ott van rajta ugye a Vilicsnek is a logója, mert ő neki logója van, érted, mert ő a Vilics. Na, hát ezzel tölti a karácsonyát a szerencsétlen, tehát ő neki a szerettei azok nem számítanak, ő ezzel tölti a karácsonyát, hogy ezeket csinálja. Na akkor, természetesen majd egy pár gyökérségére, hülyeségére, amit nem tud, mert ő azt hiszi ám gyerekek, azt hiszi a szerencsétlen, hogy amit ő nem tud, az nincs. Ő azt hiszi. Látok egy párat, akkor majd meg is bizonyítok. De nem mintha érdemes lenne a gyökérséggel foglalkozni, mert ugye, ahogy látjátok, egyre nagyobb a sikerem, annál nagyobb mértéket ölt az irigység, az utálat, és természetesen
magyarázat, tehát indok nélküli, mert indoka természetesen az nincsen rá, de az utálat az nől. A helyzet az, hogy egyébként tudnák én is rengeteg ilyen videót csinálni, főleg a majomnak a videóiból, hiszen rengeteget amatőrködött. Ő maga, amiket elmond, meg az ellentmondásai, ami egy-két év múlva ellentmondásokba keveredik, de őszintén, ki foglalkozik már a másiknak a bajával? A gyökér. Na hát akkor itt van olyan, ahol ő firtatja, azt hiszem van olyan is, hogy firtatja az olajcserét a fűnyíróba. Hát most megnéztem, még mindig megvan a használati utasítása a fűnyírónknak, amit azt ír, hogy az első 2-5 üzemórában cseréljünk olajat, és utána 20-25, akkor egy gyors röpke számolás, mert matekban nem jó a csávó, csak a pénzt tudja szerintem jó számolni, mikor kifizeted neki a javítást. Hát mi is az a 20-25 üzemóra? Ugye én azt mondtam 3 év. Na hát egy átlagos fűnyírő használat 10 és 20 perc között van per hét. Tehát te otthon, én 5 perc alatt vágom itthon le, mert ilyen kevés van. De mondjuk legyen 20 perc. Nem hiszem, hogy jelentkezzen az, aki többet nyír fűbe. Szerintem 20 perc, az már igencsak terület. Na mondjuk 20 perc, itt most nem az ipari méretűről beszélünk. Mert ugye ott azt mondja, hogy szezononként cserél, de hát bazd meg, üzemóra van itt, nem szezon, meg nem izé, üzemóra. 20-25, ezt írja mondjuk a legszarabb MTD, ami nekem van. Na hát akkor, mennyi is az a 20 üzemóra? Számoljuk már ki. Ha 20 percet használod, heti egyszer, nagyon könnyű kiszámolni, pont 3 év jön ki. Akkor miről beszélsz? A kocsidban mikor cserélsz olajat? Hát van, aki 8000 kilométernél, van, aki 15, van, aki 20000 kilométernél. Vegyünk egy átlagos 10000 kilométert. Mennyi idő az üzemórába? Ha számoljunk egy átlagos időt, egy 1000 kilométerre 10 órát, mert így egyszerű számolni, ugye ez városi forgalomban sokkal több, viszont autópályán lehet kevesebb, akár 8 vagy 9 óra is. Vegyük egy 10 órát, ami tényleg egy jó átlag. Mikor éred el? Tehát mikor éred el a 10.000 kilométerenként, mennyi üzemóra, ha számolt ki? Hát mivel ilyen kis szép kerek a szám, ki tudod számolni, hogy 100 üzemóra alatt. 100 üzemóránként cseréled. Mitől másabb egy 4 ütemű fűnyíró motor, mint a te kocsid motorja? Mert maradjunk annyiba, hogy a csávó matekból nagyon nincs otthon, még legalább el kéne olvasnak egy-két használati utasítást, és akkor majd lehet okoskodni. Na. Hát kicserélhetette naponta az olajat, az jó bevétel neked, te. Ugye hát vannak szakoldalak is, ahol ennek utána tudsz nézni, hogy a legegyszerűbb az, hogyha ha utána nézel az interneten, nem pedig azt, amit te ráhazudsz. Nézzed csak meg, ez általában 25 munkaóra. Igenis, azt írja, hogy az első 5 munkaóra után, nyilvánvalóan én nem új fűnyírókról beszéltem, hanem a meglévő használt fűnyírókról. Ugye, hát mindenből lehet majomkodást csinálni, tehát így tovább. Gratulálok, megint kiderült, hogy valamit nem tudsz, és arra azt mondod, hogy nincsen. Hát ez is egy olyan eset. Tessék, itt van, látod ezt? Hurvinyek. Na szóval, akkor mi legyen a... Kapcsoljatok rá, ugye? Hát ezt nekem már, ezt a videót egy kedves néző elmagyarázta, és ott van a kommentjeim között, a faszkalap olvasni valószínűleg nem tud. Tehát azért, tegyétek csak ezt, hogy tudja, rákapcsoltok a videóra, itt van bejelentés, és akkor gyűlölködő, sértő tartalom, erre nyugodtan kapcsoljatok rá, de lehet az is, hogy én azt fogom, hogy sérti a jogaimat, mindegyiket azt fogom kapcsolni, de az, hogy gyűlölködő vagy sértő tartalom, erre, mindenkit erre kérek, hogy kapcsoljon erre rá. Tehát erre nyomjál rá, és csatorna bejelentése, zaklatás, internetes zaklatás, tovább, ezeket légy szíves, csináljátok meg, mindegyiket jelöljétek ki, hogy tűnjön el ez a szarházi szemétlána, akinek karácsonykor is én járok a fejébe, én vagyok neki útba, azért, mert elmondtam róla az igazságot, a hazugságait megmutattam, ahelyett, hogy inkább ne hazudna, meg lenne korrekt ember, csak úgy neki ez nincsen a szótárába, nem tudja, mi az a fogalom,
további megjegyzéseket én ide be fogom írni. Írjátok meg azt, hogy félrevezető és gyűlöletkeltő. Ezt írjátok be. Szeretném, ha eltűnnének ezek a sértő videók. Ezt írjátok be, légy szíves, és ezzel nagyon tudtak nekem segíteni. Tüntessük el ezt a szemétládát. A másik dolog meg az, hogy a YouTube akkor elkezd ővele személyesen is foglalkozni, oda fognak figyelni rá, és ha bármilyen más videójába, ahol gyűlölködik, tehát bárkit fenyeget, azt jelentsétek be, és onnantól kezdve a figura, az már egyre lejjebb fog csúszni a YouTube-nak a besorolásába, és előbb-utóbb kap egy zárolást. Na tehát... Én ezt írtam be, ti azt írjátok be, hogy megtévesztő és gyűlöletkeltő, és ezáltal sérti a jogaimat. Így írjátok be, tehát gyűlöletkeltő és félrevezető ezáltal sérti a jogaimat, ezt írjátok be, és küldjétek be. Na, minél többen bejelentitek, annál kénytelenek lesznek nem egy gép foglalkozni vele, hanem személy, és tényleg... Megköszönöm, ha segítetek ebbe, takarodj el innen. És ne csak innen, mindenhonnan. Hogy a karácsonyát mivel tölt egyes szerencsétlen, hogy most megmutattam a házamat, rögtön nyilvánvaló, hogy az irítségi ráta az egy kicsit még följebb ment, Bíró Árpinen putriba lakik. Aztán ugye megmutattam a házszámot is, aztán volt egy olyan szerencsétlen, aki kiguglizta a Google műhold térképen, hogy hol is lakok, mindjárt meg is írta nekem a fenyegető e-mailjét. Hát aztán, gyerekek, amióta én csinálom a pályafutásomat, én már úgy kezdem fiatal koromban talán, ugye, aki videójátékozott, hogy ott milyen fenyegetések vannak, eljövök, megöllek, stb. Akkor több mint 10 évig voltam kidobó, tehát ott mi fenyegetéseket kaptam az életembe, akkor most meg ez olyan gyerekek, mintha a tortára szúrsz csak egy kis ilyen izét, ilyen, tudjátok, ez a kis egérszarszerű csoki akármicsodát, ez körülbelül olyan. Na hát mindenkinek azt tudom javasolni, hogy gyere el, mert az igazi kemény csávókat, tehát a kidobós pályafutásom alatt megtanultam, hogy az igazi kemény csávók nem fenyegetőznek. Az igazi kemény csávók azok rád néznek, és oda mennek, és ütnek. Tehát a kemény csávó, hogy tényleg kemény, aki pofázik, az előbb-utóbb arra ébred, hogy a mennyezetet látja, és nem tudja, hogy került oda. Na, tehát az ilyen szarosokat kinevetem. Ezt én úgy veszem, hogy talán ő ettől jobban érzi magát, akkor most ő saját szemében őt egy picikét, hát gyerekek. Én megint azt mondom, én nagyon szívesen találkozok a Druzsbával, a Vilicsel, vagy bárkivel, te meg én, ezt mindig 500-szor elmondom. Aztán lehet, hogy a legjobb haverok leszünk, megiszunk egy sört. Tehát én nekem nincs tartani való egyik őtöktől se. Tehát az én szememben pudingok vagytok. Tehát a gyűlölködés, tudjátok, hol vezet egy után, tudjátok, hogy mi lehet ennek a vége. Na, nekem mindegy. Na, én benne vagyok. Hát ilyen témák vannak így az új évkor, elmúlt a karácsony, a jó kajálások, a rokonok, a barátok, a szeretet, erről kéne, hogy szóljon az egész, de ugye valakinek nincs munkája ezek szerint, valaki annyira ráér, hogy képes az egész éjszakát átböngészni a műholdképeket, gyerekek. Hát egy nyitott könyv vagyok. Tehát nekem az ilyen szarosoktól való félelmem mire? Ó, Istenem! Mindenket mutatnám, hogy így áll a gépet. Teszem bele a karbit, és tulajdonképpen a burkolatok kellenek rá. A fékrugót kell beleraknom, burkolatok, karbi, és megvagyok a gépeddel. Ezt ma nem fogom folytatni, elsőjén befejezem a gépedet. Tudom, hogy elhúzódott, előbb számított rá, de úgy mondtam, hogy 5-ére kell, ez a gép ott lesz nálad, szerintem én ezt 2-án kipróbálom, 3-án feladom neked, a 261-esethez még kell hozzak valamit, azért meg majd vagy eljössz, vagy pedig azt is majd feladom, azt majd döntsd el, de ez 4-ére ott lesz nálad. Remélem, hogy meg fog felelni, hogy jó lesz a gép, mindenképpen a nyugodtan tudom neked ajánlani, tehát a fakitermelésre a gépet, mert ez úgy lett megcsinálva, hogy tényleg vadonatújgyári csapágy szimmering, tehát egy új meteor dugattyú van benne, a henger az tényleg nagyon jó állapotú, nem nagyon tudok mást mondani, a karbi az eleve is jó volt rajta, és mindenképpen vágni fogok vele, a gép az úgy kerül hozzá. A gépbe vadonatúj kuplungrugók vannak, kuplungharang az vadonatúj és gyári, és tügörgő. Tulajdonképpen amit kellett, mindenki lett cserélve, tehát a gép az úgy lett megcsinálva, hogy nem a fogantyú se lett cserélve, tehát nem arra lett költve a pénz, tulajdonképpen a gép úgy lett megcsinálva, hogy a tartós használatot továbbra is bírja.
Na, itt tartok a gépeddel. Hát a kisfűrészekre visszatérve, aki megvette a kisfűrészeket, nem adtam még föl. A feleségem az tele van elfoglaltsággal, ő intézi ezeket a dolgokat. Ugye a 231-es láncát azt én elcsesztem, akkor nem veszek hozzá láncot, ugye most írtad nekem, hogy neked jó, úgyis majd te veszel hozzá, akkor elküldöm neked így, ahogy van, és akkor az hétfőn el tudjuk postázni, annyi, hogy én nem tudom kipróbálni a gépet. Az, hogy az asztalon megy, ugye a többit kipróbáltam, többivel vágtam, azokat tehát bátran tudom küldeni, a 231-es nem tudtam kipróbálni. Tehát az, hogy összeraksz egy gépet az asztalon, elindítod, és működik, az egészen más, mint hogy belevágsz a fába, és érzed, hogy hogy működik. Tehát itt elképzelhető, hogy mi... hogy akármilyen problémája lehet, ha te ezt így felvállalod, mert írtad, hogy neked kell, még majd veszed hozzá, én elküldöm neked, akkor legyen ott nálad. Ennyi pénzért egyébként ajándék, sőt, akkor így levonom az árát, akkor kereken ugyanúgy 60-ért kapod meg, mint a 230-as. 230-asra vágtam, ahol lehet, hogy ebben a videóban vágok is, azt megmutatom, ahhoz eleve kellett vegyek láncot, azt tudtam, tehát úgyhogy az itt már időben megvettem. Srácok, leltár lesz. Tehát, hogy a hatodikáig ne is számítsunk arra, hogy egyébként nem tudom, te hol fogod megvenni, mert szerintem mindenhol leltár lesz. Na mindegy, akkor elküldöm így, nekem megfelel. Ennyi, hát nem tudom. Remélem, hogy a jövőben is sok normális ember lesz a követőink között, tehát, és egyre jobban megmutatja magát ugye ez az ellenség tábor, ugye? Tehát megmutatja majd magát, hogy valójában ők milyenek is. Ehhez nekem szinte semmit nem kell tennem, elég, hogyha sikeres vagyok ezek szerint. Tehát mindig sikeresebb vagyok, ők annál jobban fognak kacsarkodni, elég, ha csak megnézed őket is, röhögsz rajtuk. Tehát, de ne nézz így őket, csak nézd rá, látod, mi a helyzet. És ugye ezt az úgynevezett láncfűrészes társadalom nem hajlandó észrevenni. Valaki azért, hogy nem az én dolgom, nem keveredek bele, azért de más problémája, nem az én problémám. Na, ez a probléma a mai Magyarországgal, és ezért vagyok szerintem én sok ember szemébe kivételes, én foglalkozok más problémájával is. Szót, hangot merek emelni annak, hogy ha gazemberséget, alávalót, nem odaillőt látok, ez a mai társadalomból hiányzik. Srácok, ebbe az irányba, aki engem követ, ebbe mozduljatok el, vegyétek észre a szemétséget, a szarháziságot, merjetek neki, merjetek férfiak lenni, merjetek hangot emelni neki, és higgyétek el, hogy minél többen emeltek hangot, minél többen meritek elmondani az őszinte véleményeteket, ezek annál nagyobb vereséget szenvednek, mert nekik az a lényeg, hogy az ő hangjuk hallatszódjon. És amikor már hallatszik más hang is, megpróbálják elnyomni. Ne ess abba a hibába, hogy ilyenkor elhallgatsz, ilyenkor kell hangosabban az igazságot megmutatni és megmondani. Úgyhogy kövess, és legyek szemedbe példa. Most látok, hogy azért bugjon egy kicsit a gép is, a 230-as, azt még nem dobozoltam be, a többi gép az dobozban van, hétfőn feleségem adja fel őket. Megjáratom ezt a kicsit, ezt a gépet. Egyébként én... mondtam az István barátomnak is, próbálja ki az ő szólójával szemben a 230-as pien. Hát nyilvánvaló a 230-as az egy olyan gép, ami tényleg egy háztartásban már bőven elég. Nagyon tudom ajánlani mindenkinek, főleg azért, mert ilyen jó gépet a Stihl sem, meg más sem fog már csinálni. Az egyszerűsége, a funkcionalitása, tehát minden egész egyszerűen úgy van, hogy évekig tényleg nagyon hosszú ideig ez bírni fogja. Ha ezt a képet megbecsülöd, akkor tulajdonképpen otthon a nagyobb gépre abszolút nincs is szükséged. Ugye, mint elmondtam, ebben már a 250-es motor van gyárilag, és nagyon sok 230-asban az van. Aki ezt a gépet megkapja, szerintem nagyon fogja szeretni. A kipuját azt én házilag megcsináltam. Picit hangosabb az átlagnál, de hát nálam már ezt megszokhattátok. Ez nálam alap. De tényleg imádom ezt a kis gépet. Ha nem lenne 261, akkor ezt a gépet nem adnám el, akkor ez megmaradna a kis gépnek nekem, amit a legtöbbet használnám. Mert a helyzet az, srácok, akárhogy is van, lehetnek ilyen nagy gépek, olyan nagy gépek. Én azt mondom, mindig a lehetőségekhez képest a legkisebb gépet kell fogni, aminek még bőven még azt a feladatot meg tud csinálni, azért nem mindegy mennyi, mekkora súly cipelsz magadda. Na, szóljon a kis 230-as, és ezzel boldog új évet kívánok mindenkinek, srácok. Jóked, mulatság. Búcsúztassátok az új évet, és mindent bele, srácok!
abszolút hideg indítás, nehogy ma, talán ezen a héten sem ment a gép. Elsőre, és ez így fog működni, srác. Aki megveszette, ez nagyon fogod szeretni ezt a gépet. Lehet, hogy az állítás majd még kell neki, nem hoztam csavarhúzót, majd finomítjuk kell. Na így megy a kicsike, eszméletlen jó. Hát nem egy kínai jellegű, az biztos. Nagyon-nagyon szépen húz, nagyon szépen megy. Srácok, még egyszer boldog új évet, és élvezétek az életet. Sziasztok!